vagyok újra, Máté Junior, be akarom mutatni, amit a FNAF 2-ből rajzoltam. Itt van a csibe, a fülcsibe, a farkas, itt van a Nyuszika, itt van a Teddy. Itt van a Teddynek és hogyan mondjam. Jó, nem mindegyiket ismerem, de itt vannak a mindegyik részéből. Itt meg a kis így. És itt van a kedvencem, nekem ez a kedvencem. Ez a kedvencem nekem. Ez tetszik a legjobban. Mondom nektek is. Csináltam vasokat. Hálva. Na. Kidob akkor még a videónak. Már néha kiszokott ugye dobni. Most nem akarok végigmenni, mert olyan hogy a házi. És még lesz olyan modis videó, amit letöltöttem mappot, és bomba robban. Ilyen bombás. Na és ilyen, akkor csak ennyit szerettem volna bemutatni. Ha tetszik, nyomjatok lájkot. Mindenki iratkozzon fel, mert csak most kezdem ezt a videót. Na akkor nyomjatok rá egy ilyen lájkot. Na akkor, sziasztok!